Általános kérdés a vendégekben, amikor egy új üzletbe mennek, hogy mégis milyen fogadtatás fogja őket ott várni. Én elmondhatom magamról, hogy nagyon-nagyon kedves vagyok, nagyon szeretem feloldani a hangulatot, szeretem az embereket akár megnevettetni, nagyon jól tudom érzékelni, hogy éppen az aktuális vendég mire fogékony, miről lehet vele beszélgetni. Egyébként az pedig egy tök jó érzés, hogy mondjuk bejön valaki az ajtón, ilyen vagy akár olyan hangulatban, és mire végzünk az adott kezeléssel, mosolyogva, boldogan, örömmel távozik. Az én szakmám is kicsit úgy érzem, hogy olyan vendéglátás. Tehát nem csak az, hogy bejössz, oké, jó, feküdj le az ágyra, szuper, akkor most itt tartsd a lábad, meg úgy tartsd a lábad, cipi-szupi, persze beszélgetek veled valami felületes dologról, aztán kit érdekel a többi. Én minden vendéget úgy kezelek, még azt is, aki csak egy bajuszgyantára tér be hozzám, mint hogyha 1000 éve ismerném, és soha nem tudhatom, hogy mivé fog fejlődni ez a bizonyos kis látogatás.